Sziasztok! Érkezett hozzám egy PSP 3000-es modell. Gyakorlatilag az a problémája, hogy nem működik, egyszerűen. Nincsen hozzá akkumulátor, viszont a PSP-k DC csatlakozón keresztül is kell, hogy működjenek. Úgyhogy ez nem a probléma forrása. Viszont, ami a csomagban érkezett, az egy töltő, ami nem a sajátja. Ez ebből is látszik egyértelműen, illetve ez egy 19 voltos töltő, valószínűleg egy laptopé. Na most a 19 voltos töltő az 5 voltos PSP-vel nem barátok, úgyhogy már meg is volt a tippem egyből, hogy mi lehet a probléma. Valószínűleg bedugták ezt a töltőt ebbe a gépbe, és egyszerűen kiégett benne valami. A következő, amit megnéztem, az az volt, hogy a DC csatin keresztül mértem egy ellenállást. Ez OL-t mutatott, ami azt jelenti, hogy a DC csatlakozó és az elektronika között gyakorlatilag nincsen kapcsolat. Ez egy jó jel, ez azt jelentheti, hogy az alaplapra épített biztosíték megvédte a készülékünket. Ez akkor fog kiderülni, hogyha szétszedem. Itt szeretném megemlíteni, hogy ezért is fontos az, hogy akármilyen töltőt találunk a házban, ne dugjuk össze akármilyen eszközzel, hanem minden eszközön fel szokott lenni tüntetve, hogy ő hány volttal és hány amperrel működik, illetve minden töltőn fel szokott lenni tüntetve, hogy ő hány voltot és hány ampert ad le, és ez nem véletlenül van rajta. Tehát ezeket az értékeket össze kell nézni, és a hozzávaló töltővel próbáljuk meg működtetni az eszközeinket, mert ez lehet a vége. Úgyhogy most szét fogom szedni ezt a PSP-t, megnézzük az alaplapját, megnézzük, hogy mi a helyzet, remélhetőleg nincsen szétégve minden, csak a biztosítékja. Ez akkor fog kiderülni, hogyha szétszedjük. Itt is van előttem az alaplap, és már egyből feltűnt a DC csatlakozó mellett ez a biztosíték, ami látszik is, hogy ki van égve, és természetesen szakadást mutat a műszer. Úgyhogy most meg fogom mérni, hogy a biztosíték után milyen ellenállás van, hogy van ez árlat. Tehát a DC csatlakozó gyakorlatilag, hogyha be lenne dugva a gépbe, akkor lenne ez árlat, és nincs, úgyhogy ez egy jó jel, hogy valószínűleg nem sérült meg a gép, és nem égett ki több dolog. Úgyhogy ki fogom cserélni ezt a biztosítékot. Ez a következő manőver. Itt a biztosíték környékén sajnos, ahogy látjátok, nagyon közel vannak műanyag alkatrészek, úgyhogy forró levegőt nem fogok tudni használni. Az lesz a megoldás, hogy alacsony olvadáspontú forrasztóvonnal fogom kiszedni ezt az alkatrészt innen. Ez egy jó megoldás, illetve lehet még használni forrasztó csipeszt, ez sajnos nekem nincsen. Fel fogom gyorsítani a videót, és így fogjátok látni, mert igazából annyira nem izgalmas, hogy ezt valós időben végigkövessük. Az a lényeg, hogy alacsony olvadáspontú forrasztóvonnal meg tudom úgy melegíteni, hogy mind a két oldalán egyszerre olvadjon meg. Így le lehet venni egy csipesszel ezt az alkatrészt, letakarítom, és már is a helyére kerül egy másik biztosíték. Nem érdemes összebridgelni, nem érdemes összekókányolni, betenni vezetéket, stb. Lehet kapni SMD alkatrészeket, használjuk az idevalót, és miután ezt kicseréltem, kapni fog egy takarítást, és elméletileg készen is vagyunk, mert a tesztelése a gépnek. Ugye mivel zárlatot nem találtunk az alaplapon, ezért bele fogom dugni az 5 voltot, és megnézzük, hogy elindul-e, sikeres volt a javítás, nincs-e más problémája. A teszteléshez egy labortáppal fogok 5 voltot adni a PSP-nek, és kapcsoljuk be.
Ledek villognak, ez jó jel. Urá! Nyomj egy lájkot, ha tetszett a videó, sikerült megjavítanunk egy biztosíték cserével ezt a gépet.